Gyerünk balla! Ketten vagytok! Mit csinálj? Jó tira vagy, figyelj! Látodunk egy kézbelátással! Menj el a hátadra! Azaz Kristóf, azaz! Dob meg! Azaz! Tartsd meg csak Kristóf, csak tartsd meg! Csak tartod Kristóf, azaz, nyugodtan. Húzva! Figyelsz a fejre, tolod le kézzel! Azaz, tolod le, azaz, vissza a hátára! Menj a hátára! Húzod! Ne kereszted Kristóf! Ne kereszted Kristóf a lábad! Kezdjük meg a lábát! Ne kereszted a lábad! Figyelj oda rá! Szép!